Aki fehér cápákkal akar merülni, annak először megfelelő csalival oda kell őket csalogatnia, és nagyon türelmesnek kell lennie. Mielőtt vízbe merülsz, nedvesítsd be az arcodat, ezáltal a tested természetes reakciójaként lelassul a szívverésed. Vízezd be az arcodat, és ülj nyugodtan a rámpán. Az állatok értik a testbeszédet, mindig tartsd fenn a szemkontaktust velük. Ha ők látnak téged, nekünk is látnunk kell őket. A vízben soha ne menekülj az állatok elől. Rendben. A menekülés ösztönös reakciót vált ki belőlük. Üldözni kezdenek, mert minden zsákmányuk menekül előlük. Tehát ha elúszom, zsákmánynak néznek is lehet? Utána erednek, hogy elkapjanak. Elég nehéz lesz ezt betartani, de megpróbálom. Mindegyik állat különböző. Ha a vízben meglátunk egy állatot, értékelnünk kell, milyen különleges dolog, hogy természetes tevékenysége közben láthatjuk. Mert a következő állat egészen más csinál majd ugyanott. Ez játékos. Vissza fog térni, átgondolja, hogy mit csináltunk, és visszajön. Bár Michael játékos kommunikációja a cápákkal veszélyesnek tűnik, fontos felmérni az állat jellemét és hangulatát, mielőtt Michael és Ralph a vízbe merül. Ha a cápa túl agresszív, nem kockáztathatják a merülést. Ám ha a cápa kész a kommunikációra, kezdődhet az igazi játék. Ez szép cápa! A csónak legénysége különleges szemüvegen át figyeli a vizet. A polarizált lencsék kiküszöbölik a vízfelszín csillogását, így a megfigyelők a víz alá tekintve szólhatnak Michaelnek és Ralphnak, ha új cápák közelednek. Ez különösen fontos, ha a cápák nyugtalanná válnak, vagy ha észrevétlenül hátulról közelítik meg a búvárokat. A vízbe merülve fel kell mérnünk, melyik állat fél, melyik pedig nem. Az állatok figyelnek minket, mert új elem vagyunk a környezetükben. Ha túl tolakodóak vagyunk, az állatok reagálnak rá. Mi válunk a cápa környezetének részévé, nem ő válik a mi környezetünk részévé. Néhány pillanatnyi elmélkedés után kezdődik. Michael egy töltetlen szigonypuskával merül le. Amikor először láttam, hogy Michael a vízbe merül egy fehér cápával, majdnem megállt a szívem. Aztán azt mondta, hé, gyere, itt az idő. Mindenről megfeledkeztem, még a levegővételről is. Úgy megszorítottam a kamerát, hogy talán még látszik rajta az ujjam nyoma. A vízben viszont egészen nyugodt volt a légkör. Láttam, ahogy Michael mozog. És hogy a cápák kíváncsian odajöttek hozzánk, és megnéztek minket, én egyre inkább megnyugodtam. Egyesek úgy gondolták, sőt ki is mondták, hogy Michael őrült. És valószínűleg megölik a cápák, de valójában pontosan tudja, hogy mit tesz. Sok éve figyeli ezeket az állatokat. Jól ismeri a viselkedésüket. A mozgásukról le tudja olvasni a szándékaikat. Mindennek egészen nyugodtnak kell lennie a szívveréstől az izommozgásokig. Így a körülöttünk lévő állatok is nyugodtak lesznek, és nagyon kedvező lesz a merülés kimenetele. Térdünket felhúzva kisebbnek mutatjuk magunkat, így az állatok egyre közelebb jönnek, hogy megvizsgáljanak. Játszik a cápákkal. Tökéletes harmónia alakult ki ember és cápa között, és néha annyira lebilincselő volt a látvány, hogy elfelejtettem megnyomni a felvétel gombot. Michael és Ralph azt reméli, hogy a látványos felvételek segítségével sikerül bizonyítaniuk, hogy a cápák nem veszélyes állatok, és hogy valóban lehetséges békésen, teljes harmóniában együtt úszni a legrettegettebb tengeri ragadozóval.
Mintha a cápa azt mondta volna, hé Mike, van kedved belém kapaszkodni? Szívesen magammal viszlek, ha megteszed. Hihetetlen élmény volt, hogy ez a gyilkos szörnyetek felajánlotta Mike-nak, hogy magával viszi, ő pedig a cápa uszonyába kapaszkodva úszott mellette. Igazán elképesztő volt. A cápák csak akkor hagyják, hogy az emberek hozzájuk érjenek, ha biztonságban érzik magukat. Végtelen türelem és az állatok viselkedésének alapos ismerete az ilyen intim kapcsolat előfeltétele. Nem az a céljuk, hogy bántsák az embereket, és az embereknek sem lenne szabad bántaniuk őket. A nap végén végre megjelenik a megfelelő cápa. Miután meggyőződik arról, hogy a búvárok nem jelentenek rá veszélyt, eléggé felbátorodik ahhoz, hogy kommunikáljon velük. Ezek nagyon különleges találkozások. Tökéletes körülmények Michael számára. Most megkísérelheti, amit eddig senki nem próbált meg fehér cápával. Mindketten tudtuk, hogy ez az a cápa. Ezzel az állattal megpróbálhatjuk megtenni azt, amiről korábban beszéltünk. Elképesztő volt látni, amit Michael csinált. Nem tudom előtte, mire számítottam, de arra nem, ami megtörtént. A cápa óvatosan kinyitotta a száját, így csinált, aztán finoman Michael kezéhez nyomta az orrát. Hihetetlen élmény volt.